Üdvözlök mindenkit! Itt vagyunk a negyedik résznél, és jöjjön egy gyors névváltoztatás. Esetleg, hogyha nem tetszik, szóljatok, hogy mi legyen. Jól írtam-e? Jól írtam. És ez lesz. És ez. Szuper. Hát akkor kezdjük is el. Tölt. Addig ebben a videóban mi lesz várható? Hát felfedezem még kicsit jobban a bányát, hogyha van bánya. Aztán egy kicsit kicsinosítom a házat. És beszélek. Azt mondja először is. Úgy textúrapakot levettem, mert érdekes dolog történt, mivel átmentem single playerbe, az egy másik mapon, netherbe, és nether kockák víz textúrát kaptak. Nagyon szép volt, de nem. Na, akkor nézzük, csak kell nekem, hogy egy óhankő. Akkor... Hoppá. Elnézést ezekért a hangokért, de... Mindegy. Ugye? Akkor lesz a két kockát. Ajaj. Ugye, hogyha én ezt itt kiütöm, akkor egy ilyen zúzott formáját kapom vissza. Ami... Itt nem. Akkor nem tudom, hogy mi van, mert single playerbe. Hát nem hiszem el. Na. Mindegy, a lényeg, hogy kiütöttem textura pakkal, és ilyen zúzott kőtéglát, vagy nem tudom micsodát kaptam. De mindegy. Most van. Még akkor is, ha romlott. Akkor nézzünk le a bányába. Fákja is van nálam, akkor mehetünk. Múgy még mindig 10 FPS, és nézzétek meg. Nem tudom, hogy mi lehet. De mindegy, lehet vele játszani. Azt mondja, hogy... Ő. Itt volt valami. Hoppá, minek van nálam balta? Na ezt mondjátok meg. Oké, akkor itt mehetek tovább le. Úgy nézem, hogy itt azért hagytam abba a lefelé menés, mert gondolom elfogyott a csákányom. És nem nézem vissza. De... Ahogy nézem, nem nagyon akar itt lenni semmi. Nézzük csak, milyen magasan vagyok. 53. Akkor már lassan lehetne valami. Hiszen még felszínen is van vas. Én meg még egyet nem találtam. Akkor menjünk itt tovább most erre. Jöjj, de fákja. És még egyet lemegyek után föl. Na, még egy. Hát, semmi. Akkor az történik, hogy szépen fölmegyek. Úgy, még megemlíteni való. Ugye, kijött az 1.9. Azaz, nem is az 1.9, hanem még csak... A... Nem tudom, így kell kiejteni, de nálam ez lesz, szóval pre-release. De én nem fogom frissíteni, úgyis tiszta bug. Minek? El vagyok én addig az 1.8-al. Majd, hogyha kijön egészbe, akkor átállok. Hú, este van. Aztán...
YouTube csatornámon ki van írva, meg közleménybe is kitettem, mindegy. Szóval indítottam egy blogot, most itt van középen. Oké. Hát nézzétek a blogot. Minden nap fölkerül egy videó. Természetesen addig, amíg ugye nem jönnek úgy, hogy nincsen naponta videó, mert még a régiket töltöm oda föl, vagy linkelem be. És egyedül csinálom, még eléggé kezdetleges. Hát nem tudok róla mit mondani. Reméljük valami szép lesz belőle, mert szeretném azt csinálni. Úgyhogy nézzétek bátran. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ez csak 7. 8. Mint ennyit kisütök. Aztán ugye elmondtam blogot. Hogyha már blogom van, természetesen van Twitterem is. Azért is tessék követni. YouTube csatornámmal össze van kötve, szóval, hogyha valahova kommentelek, azt látjátok. Állítólag össze van kötve a bloggal is, de annál még nem láttam, hogy kiírta volna a Twitteren. De mindegy, lényeg, hogy van Twitterem, és kövessetek rajta. Aztán igen, akkor most szépen itt az alapot megcsinálom szép kővel. 1.9-ről beszéltem. Akkor ó, itt van valami. Jaj, tudom már, hogy mi. Úgy szerintetek jó ez a ház, vagy mit alakítsak rajta, hogyha nem? Vagy úgy egyáltalán ez a környék, hogy szép lassan tovább költözzek-e, hogyha találok már valami vasat, vagy valamit, hogy megérje letelepedni. Hoppá. Na, itt be is nőtt a fű. Mondjuk az a bajom, hogy ugye alap a fűnek ilyen színűnek kéne lennie. Itt ilyen zöldes? Hát de ilyen. Nem tudom milyen színű. Nekem ez zöld. Több íz. Opa, itt kihagytam. Több íz zöld, de ez a nem szép zöld. Úgyhogy szerintem egy pár részen belül költözünk. Természetesen csak akkor, hogyha ti is úgy látjátok, hogy kell. Hogyha nem, akkor még próbálok itt maradni, amíg lehet. A blogon természetesen a videók mellé olyan infókat is kiírok, amiket itt nem mondok el, vagy leírásba nem teszek bele, de a blogon a videó alatt megtalálható, mint például az első résznél a seed, második résznél. Hát most lelőgem a poént. Mindegy, nem olyan nagy titok. Lényeg az, hogy ezt a házat fizika órán rajzoltam. Maszkoztam. Mindegy. Aztán harmadik rész jön holnap, majd holnap után jön a negyedik, és onnantól jönnek az infók, és persze olyan nem tudom mennyi idő közönként a videók. Próbálok nektek mindig a legfrissebb információt közölni. Nem tudom, jól fogalmaztam, de gondolom értitek. Szóval friss infókért jöjjetek a blogra. Természetesen Notch és Jeb Twitteréről nézem az infókat. Követem is őket, szóval amint kirakják,
Látni fogom. Ó, ha valaki esetleg tud és akarna is segíteni, nekem ez a második blogom, de mondjuk az első se volt valami nagy szám, de az egy teljesen sima sablon alapján volt. Viszont ennél már elkezdtem átírogatni a dolgokat, és ebbe kéne nekem segítség. Szóval, igen. Van még. Hát, ezt a fát nem lehet valahogy fejleszteni, ez olyan nem szép fa. Hát. Mit csináljak még én ezzel? Tudom már. Ide egy kerítést. Teljesen értelmetlen, de megcsinálom. Na, mondjuk ebből úgy összesett. Pak magam. Nincs. Ez az ajtó nekem nagyon tetszik. Szerintem ez az ajtó itt a legjobb újítás. Menjünk csak. Van csontom. Akkor lehet, hogy be tudok valamit mutatni. Van, és gombám is van. Hó. Hoppá. Mi volt ez a nagy lag? Na mindegy. Szóval, állítólag ebből pumil kell. Ezt ide. Állítólag, hogyha én ezzel most itt rákattintok jobb gombbal, opa, akkor ebből egy nagy gomba lesz. Hát nézzük. Wow! Bassza. Most nézzük meg a pirosat. Úgy látszik, hogy ez nem. Kár. De azért ez is. Ez. Ó. Ezek itt. Ez itt levél lenne, úgy látom. De ahhoz meg ugye olló kéne. Azon nincs. Nincs, lehet, hogy nem volt elég hely a piros gombának. Akarok piros gombát. Na mindegy. Hát akkor ültetek még egy ilyet. Viszont ezt valahova ide föntre. Na. Hiszen távolról is látni akarom. Sőt, nem is. Ezt itt szépen lebontom. Ó, ebből is esik gomba. De jó. Nem is kevés. Kár, hogy piros gombát nem lehet csinálni. Ó, kinőtt egy fa. Csak közben le ne essek. Csinálom a szélső sort. Opa! Shift. Nagy barát. Ó, még valami. Nem tudom, hogy mennyire néztétek így 1.8-ba az irányítást, de kaptunk egy új gombot, méghozzá a harmadik egérgomb, ami a görgő. Természetesen ezt át lehet állítani. Ha megnyomjátok, akkor automatikusan a nem a, hanem egy blokkra fog rámenni. Mi szerintem bányászásnál
elég hasznos. Bár mondjuk nem ennél a gombnál, mert nekem nehéz benyomni. Nem tudom, ti mennyire használjátok. Gondolom, fákja. Fákja? Fejsze. Akkor szépen kivágjuk. Megint megy le a nap. Ilyen gyorsan telik az idő. Na mindegy. Ezt itt szépen megneveztem. Így. Most ugye van egy nagy gombám. Ez kell nekem még itt egy tábla. Úgy nem soká eljön a 200 feliratkozó, amire majd készülök egy kis ajándékkal. Még nem tudom, hogy mi lesz, de meg lesz. És ennek meg Shutter első nagy gombája 2011 0923. Szuper, még ide egy fákját esetleg, hogy valami fény is legyen. Még adom mögé. Te. Ja, csak el szeretnéd olvasni. És elment. Na azért. Ügyes bárány vagy te. Akkor nézzük csak, mindent elmondtam-e. Úgy látom, igen. Esetleg, hogyha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel YouTube-ra, kövessetek Twitteren, nézzétek a blogomat. Na, mit mondjak még? Hát akkor szerintem sziasztok!